Sziasztok srácok, én Kikszolő 2 vagy köszöntelek veleteket ebben a mai videóban. A mai videóban folytassuk a sorozatunkat. Második rész, kezdjük is bele. Felkapcsoljuk a, nem tudom, a villogót. Mehetünk is. Valaki itt jól kihordta a földet. De szép volt. Amúgy térképet is meg kéne nyitsam, hogy lássam. Mindjárt otthon vagyunk. Amúgy, mert tökönben van, azt már otthon is. Látjátok, már ott áll a kombány, meg minden. Ez az, nyomja neki. Yes. Hát mondjuk meghagyom a John Deere-t is, meg az ilyeneket, mert ki tudja, lehet, hogy kell lesz még. Mondjuk a feldet azt eladom. Srác, miért álltál meg? Ja, a pick-up a múltban van. Bocsi. És sem megy is tovább. Térképbe kikapcsoljuk, már itthon vagyunk. Megkapcsolom ezt, és már mehetünk is. Igen, ezeket itt hagyja, mert valamiért bugol. Vagy bugol. Google. Most már jön? Ja, megyen. Amúgy ezzel gyorsan meg leszünk. Szerintem, mert kicsi a föld. Mi? Valamit felfedeztem, srácok. Ja, nem. Pedig az előbb annak tűnt, hogy bálázóval lehet aratni. Várjátok, srácok, egy pillanat. Na, folytathatjuk. Csak azért folyik, mint az előző videóban is elmondtam az orrom, mert előjött az allergiám. De porzik! 20-szal kenetjük neki. De hát mi? Az előbb báláztam fel ezt a sort. Olyan kicsi a föld, srácok, még felbáláztam már felét, és konkrétan egy bála sincs. Na várjatok. Amíg van időnk, meg nem tudom mink rá, addig ezt eladjuk. Igen, van 80 000-ünk. Abból megveszem ezt a csodát. Így, igen. És ja, jövök haza vele, és az már jó lesz egyben egy pótkocsisnak is. Ja, várjátok, srácok, pillanat. Mehetünk is. Ja, belül lehúzzuk az ablakot, látjátok, húzza le. Kitesszük a könyököt, ott kirakta a sávó. Már mehetünk is, itt se vagyok. Így, megpróbálom fejből az utat. Így, megyünk szépen. Igen, eddig ismerős. Igen. Ismerős az út, nem lesz nagy gond.
Igen. Felmegyünk. Amúgy biztos jót érezhet a csávó kezé, így kint lóg, így 70-nél. Igen. Így. Srácok, fejből tudom. Igen. Veretünk egy balost. Igen, ismerős a helyszín, bevág... Ó, még ágy is van benne. Igen. Itt egy jobbost.